Üdvözöllek újra, kedves barátaim, a YouTube csatornámon. Folytatjuk Erdély teljes történelmét egy újabb résszel. A mai részben a népesség, társadalom és etnikum Erdélyben a Habsburgok alatt, alcím alatt való dolgokról beszélünk. A népesség alakulása és az etnikai viszonyok, tehát a Habsburg birodalom korszakában. Az erdélyi népesség számát a szatmári béke után közvetlenül 850 000-re becsülik. Ebbe Belső Erdély értendő, illetve Partiumból, Közép-Szolnok, Kraszna és Zaránd vármegyék, és Kővár vidéke. Ezek tartoztak ebben a korszakban a Habsburg uralom alatt levő Erdélyhez. Lakosság etnikai megoszlása a következő lehetett. Magyarok a székelyekkel együtt 47%. A románok körülbelül megközelítették a 34%-át. A szászok 19% körül. Több mint egy század múlva a románok aránya több mint megközelítőleg 58% körül volt, a magyaroké 28%, a románoké 13%. Az említetteken kívül Erdélyben éltek elég jelentős számban cigányok, főleg különböző mesterségeket űztek, mint a fém megmunkálás, aranymosás. Voltak örmények is, inkább egyes városokban tömörültek, és főleg kereskedelemmel foglalkoztak. A zsidók is ebben a korszakban kezdtek megtelepedni, akár csak a bolgárok a bánságban. Korábban ide szerbek is érkeztek, meg svábok is. A bányavidékekre pedig cseh, morva, szlovák, bányászok és tisztviselők. A változásokat elsősorban a népmozgás be- és kivándorlás okozta, illetve az eltérő népszaporulat. Ami a kivándorlást illeti, a magyar alföld jelentős számú népességet, főleg magyarokat fogadott be Erdélyből, mivel a török kiűzése után az ottani birtokosok kedvezményekkel csalogatták földjeikre a jobbágyokat. Székely kivándorlás volt Moldvába, főleg a határőrség fennállása miatt, illetve rossz termés, éhínség idején. Erdélybe a legjelentősebb bevándorlás Havasalföld és Moldva irányából volt, ahonnan a fanariota korszakban a súlyos adók miatt telepedtek át román etnikumok. Egy részük később visszament, de a Kárpátokon keresztül történő román oda-vissza vándorlás feleslege csak Erdélyben maradt. Erdély lakossága gyarapodott az elkövetkező évtizedekben elég jelentősen, bár gyakoriak voltak a pestis járványok. A legsúlyosabb pestis járvány az 1717-1720-as járvány volt, több mint 10%-os embervesztességet okozott. A 18. században 5 nagyobb pestis járvány volt. Egy súlyos himlőjárvány, több halálos áldozatokkal járó, a szárazságok és rossz termések több alkalommal is idéztek elő éhínséget, a legsúlyosabb 1813 és 1818 között volt. Az első erdélyi népszámlálást II. József korában tartották, 1786-ban. Ennek alapján Erdély lakossága
kicsit több, mint 1,5 millió volt, pontosabban 1.560.000. A települések többségben falu volt. Többségük 1000-nél kevesebb lakossal. A 3 legnagyobb erdélyi város, Brassó 18.000 lakossal, Szeben és Kolozsvár külön-külön 14.000 lakossal, még a bányavárosok egy része rendelkezett jelentősebb lakossággal, az átlagos erdélyi városkák, mezővárosok 2-4 ezer lakossal. Erdélyi településeinek száma 1700 táján így fest. Vármegyéknek a területe 32.095, Szabadkirályi város 2, mezőváros 37, falu 1431, település összesen 1470. Nem fogom itt felsorolni, a videón belül látszik ez az elosztás, mint az ott szereplő grafikon is mutassa. Mégis Erdélyben összesen a területe 60.699, Szabadkirályi város összesen 9, mezőváros 69, a falvak száma 2472, és az össztelepülések száma városokkal, mezővárosokkal, szabadkirályi városokkal és településekkel, falukkal 2550. A 19. század első harmadának végére Erdély lakossága megközelítette a 2 millió lakost. Ezek a számok csak a Bánság, Máramaros és Bihar-Szatmár nélküli Erdélyre vonatkoznak. Mint minden elmaradott térségben, a lakosság döntő többségét a mezőgazdasággal foglalkozók, a parasztok alkották, gyakorlatilag arányuk megközelítette a 90%-ot. A Habsburg korban tartott gyakori adó összeírásokból vannak ismereteink az adózók társadalmi hovatartozására és létszámára. A legnagyobb társadalmi csoportot a függő parasztok, a jobbágyok és a zsellérek alkották. Együttesen a lakosság közel 2/3 tették ki. Ők voltak a legnagyobb számú adófizetők, akik nem csak a földbirtokosoknak adóztak, például pénzben, terményben és munkával, hanem az államnak is, és az egyháznak is. Érthető, ha a súlyos terhek miatt hajlottak arra, hogy elszökjenek, vagy megtagadják az adófizetést. A jobbágyok és a zsellérek aránya eltérő volt Erdély különböző részein. Legmagasabb volt a vármegyékben, körülbelül fele akkora az arányuk a székekben, és még alacsonyabb a szász székekben. Az összes adófizető lakossághoz viszonyítva. A szabad parasztok csak a száma és aránya vidékenként változott. Legmagasabb volt Szászföldön, több mint 60%. Aztán Székelyföldön, bár itt a határőrség bevezetése miatt csökkent a szabadok száma és aránya. A szabad parasztok aránya a legalacsonyabb a vármegyékben volt, nem érte el még az 5%-ot se. Külön csoportot alkottak az egytelkes nemesek, népiesen úgy hívták őket, hogy 7 szilvafás nemesek, akik csak annyiban különböztek a módosabb szabad parasztoktól, hogy nemes levéllel rendelkeztek. Arányuk a legmagasabb a Partiumban volt és a Székelyföldön. S kisebb a vármegyékben, a Partiumon kívül, Szászföldön jóformán egyáltalán nem volt belőlük.
Az adófizetők között voltak még bányászok, számuk főleg a vármegyei bányavárosokra volt jelentős, és voltak úgynevezett taxás polgárok. A polgárok száma és aránya értelemszerűen a városokban és százszékekben volt a legnagyobb. Erdély egészében az adófizetők 4-5%-át tették ki. A nemesség száma és aránya viszonylag magas volt egész Erdélyben. Akik többségeit már említett úgynevezett 7 szilvafás nemesek mellett az ugyancsak úgynevezett birtokos nemesek jelentették. Ők néhány jobbágytelekkel rendelkeztek. Együttesen kétféle nemesi családok száma úgy 10-15 ezer között mozgott. Volt még néhány száz középnemes és néhány tucat főnemes. Ez utóbbiak híres történelmi családok leszármazottjai voltak. Ők rendelkeztek igazán jelentősebb földbirtokkal, és ők töltötték be a főbb tisztségeket is a Habsburg korban. Az adófizetői erdélyi családok társadalmi csoportjairól egy kimutatást láthatsz itt a videóban. Én csak azt említeném meg, hogy a jobbágyok 1767-ben 108 ezer fő volt, ami százalékban 42%, 1805-ben 139,6 ezer fő volt a jobbágy, az akkor 40,5%-ot tett ki, meg 1821-ben 117,9 ezer fő volt, ami százalékban 39,1%-ot tesz ki. Zsellérek, szabadparasztok és egytelkes nemesek plusz egyéb polgárkereskedő, bányász és más egészíti ki ezt az adófizetői társadalmi csoportot Erdélyben. Tehát összefoglalva a mai videó tartalmát röviden, azt mondhassuk, hogy a Habsburg korszak több mint egy évszázados erdélyi léte alatt jelentős változások mentek végbe, népesség etnikai szerkezetben gyaporodott a lakosság száma. Ezzel nőtt a népsűrűség, de amit az előző említett táblázat is mutatja, az látszik, hogy a társadalmi szerkezet lényegesen nem változott. A viszonyok jobb megértéséhez még egy pár adatsor. Először is az 1807-es összeírás szerint, amikor is volt a legnagyobb az adózók száma Erdélyben, 344.384 család adózott, a következőképpen oszlott meg az adózók száma a tájegységek között. A vármegyékben 163.888, Fogarasföldön 7069, a Partiumban 39.775, a székelyszékekben 37.331, a szászszékekben 88.096. Taxás helyek, ezek a városok, 8134 az adózók száma. Másodszor a másik részadat 1803-ban 3 székely és 2 román
határőr ezredhez tartozó területek lakosságára vonatkozik. Itt összesen 131.942 személy élt a területükön. Ebből 65.351 férfi volt. Az első Székely gyalogezred 32.763 személy. A második Székely gyalogezred 28.737. Székely huszárezred 19.876. Az első román gyalogezred 21.165. A második román gyalogezred 29.404. Ez volna a mai videó, ami ugyanis a népesség számának alakulásáról és etnikai viszonyokról szólt a Habsburgok korszakában Erdélyben. Köszönöm a figyelmeteket, újabb résszel hamarosan jelentkezem. Sziasztok!